A folyamatos fejlesztő munka és a dinamikusan fejlődő gyártástechnológia újabb és újabb határokat nyit. Mi pedig megpróbáljuk ezeket a lehetőségeket maximálisan kiaknázni, természetesen figyelembe véve a vásárlói igényeket és a legújabb trendeket. Ennek a folyamatnak az eredményeként büszkén mutatom be a Biden Team Feeder orsó család legújabb tagjait, a Powerfighter Pro és a Carfighter Pro orsókat. Ezek a legnagyobb darabszámban eladott orsóink, a Powerfighter és a Carfighter továbbfejlesztett változatai. Lássuk most, hogy miben tudnak ezek többet, mint a nagy nevű elődök, mit tudnak tulajdonképpen ezek a szerkezetek. Megjelenésüket tekintve letisztult, igényes kivitel jellemzi őket, elegáns fekete dizájnnal. Külsejük a legnevesebb orsógyártók legmívesebb termékeikre emlékeztet, miközben ezek a modellek a Biden Team Feeder orsó család legkedvezőbb áru alapalternatívái. Lássuk, mely paramétereik változtak az elődökhöz képest. Ugye az egyértelmű, hogy a Powerfighter Pro és a Carfighter Pro rokon orsók. Mindössze annyi köztük a különbség, hogy a Carfighter modell az nyeletőfékkel lett ellátva. Annak érdekében, hogy az új Pro változatok és a régebbi modellek közti különbséget ne csak elmondjam, hanem szemléltessem is, ide teszek a Carfighter Pro mellé egy régi modellt, így meg tudom rajta mutatni szépen sorban, hogy miben történtek változtatások. Kezdjük mindjárt a legelején. Mindkét orsó változat precízebben állítható elsőfékrendszert, és ugye a Carfighter esetében hátsó nyeletőfékrendszert kapott, melyek egyaránt por és cseppállóak, ennek köszönhetően az élettartamuk is hosszabb. Amit mi ebből kívülről látunk, hogy az elődhöz képest sokkal nagyobb a féktárcsa elől, és könnyebben, kényelmesebben kezelhető, valamint ugyanez érvényes a hátsó nyeletőfék átváltó kallantyúra és a nyeletőfék erejét szabályzó tárcsára is. Az új változatok esetében megerősítésre került maga az orsóház, és természetesen a rotor is, ezáltal még simább futású lett az orsó, de jelentősen növelve lett maga a strapabírása is ezeknek a szerkezeteknek. Természetesen az új tenge is erősebb lett. Ami nagyon látványos különbség még, hogy míg a régebbi modellnél a felkapókar az egy vékony acéldrót volt, addig a Pro változatok esetében ez már egy vastag cső felkapókar, ami amellett, hogy nagyon jól néz ki, plusz erőt is sugároz ezeknek az új szerkezeteknek. Magát a hajtókart, a hajtókar végét és természetesen az orsó testben lévő hajtókarcsavart is újra cseréltük. Ami nagyon szembetűnő különbség, és biztos mindenki elsőre észreveszi, az az, hogy az elődhöz képest a Pro változatok sokkal nagyobb hajtókarfogantyút kaptak, látni is a különbséget. Ezek sokkal kényelmesebbek, ergonomikusabbak ezek a fogantyúk, valamint csúszásmentes gumírozott bevonattal vannak ellátva, hogy stabilak is legyenek. A jobb dobáskivitelezés érdekében az új modellek szélesebb dobbal lettek ellátva, valamint egy olyan távdobó kilépőéllel, amely elősegíti a dobás közbeni zsinór lepergést magáról a dobról, ezáltal sokkal távolabbra lehet segítségükkel dobni, és sokkal pontosabban, ami szintén nem elhanyagolható szempont. A csapágyak száma, amely az elődnél 3+1, tehát 4,
Ezek száma nem változott, ebben is 3+1 csapágy található, azonban ezek minősége már lényegesen magasabb szintet üt meg. Míg az új Powerfighter Pro orsók esetében a csapágyszám az 4+1. A Pro változatok áttétele ugyanúgy 4,6 az 1-hez, mint az elődöknél volt tapasztalható. Az alumínium távdobó dobokon, mint a régiek esetében is, sőt, mint minden Biomet Feeder orsó esetében 2 darab fém lekerekített zsinórklipsz található. További remek tulajdonságai ezeknek a Pro orsóknak az S-Curve zsinórfektetőrendszer, grafit hibrid orsótest, végtelen visszaforgásgátló, valamint az orsó illesztései és ezen keresztül használati értéke is lényegesen jobb lett. És ami hihetetlen, hogy még mindig a belépő árkategóriás Team Feeder orsókról beszélünk. Ahogy a régi modelleknél, úgy a Carfighter és a Powerfighter Pro esetében is 3 méret található meg a kínálatban. 4000-es, 5000-es és 6000-es. Hogy mire valók ezek az orsók, mire érdemes őket használni? Nos, tulajdonképpen mindegyik alkalmas akár 330, 360-as vagy 390-es féderbotokra. A nagyobb változatok akár távdobó orsónak is funkcionálhatnak, valamint az egészen pici, mint például ez a Powerfighter Pro 4000-es, akár meshbotos horgászathoz vagy pickerbotozáshoz is jó alternatíva lehet. Aki nyeletőfékes orsót szeretne, annak a Carfighter Pro-t ajánljuk, míg aki az első fékes orsókban, a úgymond megszokott orsóban hisz, azoknak a Powerfighter Pro ajánlott. Amennyiben tényleges orsóválasztásra kerül sor, azt javaslom, hogy mindenképpen tekintsék meg a webáruházunkon megtalálható orsóadatlapokat. Azokon ugyanis olyan hasznos és értékes információk is megtalálhatók, mint például a dobátmérő, a zsinórkapacitás, vagy éppen az, hogy mennyi zsinórt húz be az adott méretű orsó egyetlen hajtókarfordulattal. Tehát aki kedvező áru, de remek árérték-aránnyal rendelkező orsót keres, azoknak ajánlom a Biomet Feeder Carfighter Pro, vagy éppen a Powerfighter Pro orsószériát.